Sziasztok! Nem csak az Orgászat csatornát látjátok újra. Peca, itt vagyok a Fűzővölgyi csatornán, egy lényegében egész napos csatornapecát tervezek, nagyon kellemes hőfokot mond egész napra. A felszerelésem egy Daiwa Enzone Slim 270-es, és hoztam magammal egy Bokor Spin 270-est, amivel oda be vagyok dobva a nád elé csukára. Rápróbálok arra, és aztán ha nagyon nem megy, akkor lehet azzal is cserélek majd pontyozó cuccra. Egy nagyon kis hangulatos helyen ülök, a nád torzsák között, nád rengetegbe. Érdekes kis peca lesz az etetőanyagom, ez egy ilyen tropikállal ízesített, színesített ilyen kenyeres cucc. Ez lényegében ilyen kenyér. És dobtam be 2-3 gombócot a tegnap előtti maradék kajából oda, hova dobálok, hogy legyen ott mindig egy kis kaja. Jó, a célhalom az keszeg, hát akár befuthat egy-egy ponty is. Gyanúsan sokan ülik a partot, tehát lehet, hogy már a ponty aktuális. Ahogy látszik, a csukázó szereléken lényegében áll a víz. Így mindent tudtam ilyen kisebb súlyokkal használni, például a féderen 10 g-os kosárra vagyok, fölösleges nagyobbat. Jó, ha belem akartok tartani, látni egy jó kis csatornapecát, akkor ne kapcsoljatok el. Icipici horog van fönn, finom előkével, tehát elvégbe egy snecit is meg tudok vele fogni. Gyerünk, húznak! Rémisztően hangulatos amúgy ez a csatornapeca. Kár, hogy a csatornánkban azért nem olyan mértékben vannak a halak, ahogy mondjuk egy angol csatornába, vagy egy hollandba. De így tavasszal szerintem eredményesen lehet itt is halat fogni. Aztán sajnos amikor beindul a törpe, akkor már kevésbé élvezetes, bár a törpét is el lehet hajtani egy jó stabil etetéssel, ha ráállnak a keszegek, de ott eleinte azért törpéket fog az ember jobban. Itt elől húszkálnak a vörös szárnyak. Tehát csali halat lehet, hogy egyszerűbb lenne úszós készséggel fogni. Kapás van a ragadozó halra is. Valami birizgálja a kapásjelzőt. Nem tudom mi ez, de csak úszkodja. Várok egy biztosabb kapásra. Megvan! Bármi is ez megvan! Hú! Ez mi a franc karikó? Jaj, de megvan! Tetszett neki. Kis csuka lesz. De szép kis csuka. De benyelte, basszus! Megvan az első csuka, ez. Minden a part elől. Nagyon durva ez a Bokor Spin téren. Na, tehát egy kis kölök csukasz. De kiugrott azt a 700-et. Szájkolni kell. Na hát ezért jöttem csukát fogni. Sikerült. Nagytól messze van, de szép kis csukasz. De szuper. Rángatta, cimbálta, mondta. Hát ez nagyon szép. Problémás lesz eléggé a szabadítás.
Na, itt a csukász. Igazi kis csatorna csuka. Szépen jött, ahogy kell. Elvégben van fogó. Isten a gyakorlatban is van fogó. Na, megnézzük, hova került ez a csúnya kettes horog. Jó, nem veszélyes. Jó, de ráharapsz arra. Helyetbe kinyitnám a pofámat, jobban járni. Na? Jó. Most kimutatom, aztán kiszabadítom. Egy szuper kis csukesz, nem lesz egyszerű. Nagyon szép kis hal. Hát icipici, de jó kis csatorna csuka. Mindjárt kiszabadítom, aztán jöhet róla egy-két plusz kép. Addig remélem semmi nem csavarja a csontit. Ez tavalyi Mirel itt izére jött. Na hát, nagyon sikerült kiszabadítani, de hát minden volt, csak egyszerű, nem ez a szabadítás. Nem akart az Istennek se kinyitni a száját. Szép kis életerős kis csukesz. Jó hosszú, de hát se súlya, se semmi, igazából ez nem egy klasszikus ehető méret. Mutatom így, hogy a csatorna benne legyen. Hú, gyönyörű. Nagyon szép jószág, jó hosszú. Szerintem ilyen 45 centi is van simán. Nagyon kis mohó volt, de hát erről a kettes horogra erről le fogok most tenni. Mert ez igazából nem jó se nekem, se a halnak. Gyönyörű szép kis krokodil. Nem lett ijegységen kívül baj, nem lett. Na, bemegyek a kocsiba, hozok egyes horgot, mert ez a kettes horog, ez nem jó. Úgy benyeltem, mint a süt. Na, némi kis trükközéssel, de meg lett oldva a csukesz. Hát ez nagyon szuper kis csuka volt, innen fogtam közel a part elől. Nem volt vele semmi gond, valószínűleg ide vissza is rakom, csak kicsit arrébb. Na, hát ez megvan a csuka, amiért jöttem, nagyon jó. Ez a bokorspin is igazából rém meglepett, mert egy 40 g-os botnak van írva, hát ez azért lényegesen nagyobb súlyokat el lehet vele dobálni, minden különösebb gond nélkül. Ami érdekessége, hogy nagyon jó lehet vele. Ez a 270-es verzió, az ide lényegében ilyen csatornapecára jóhoz, és rettentően feszes, tehát ez ahogy emeltem a botot, ez beütött a halnak. Hát ez a kettes horog volt a eredeti csali, de ettől azért nem esek hanyat, ez nem fölösleges, ide marad az egyes horog. Nem kínzom a halakat, hanem muszáj. De hál' Isten, vele nem lett gond. Szuper! Yes, yes, yes! Na végre ott van, jó. Megvan az első hal, hát ez nagyon izé volt. Erre erősen kellett várni. Nézzük, mit sikerült fogni. Hohoho, egy szép dévérkiszeget. Na végre. Hát most van 3 óra. Szerintem erre 4 órát váltam folyamatos etetéssel. Próbálom kiszedni kézzel. Hohoho, egy gyönyörű csatorna dévér. Ezek nagyon jól védekeznek. Na, így már 2 alatt sikerült fogni, szépen csinálta a dolgát, ügyes volt.
szép kis csatorna dévér. Ez már becsületes. Ezen, hát minimum 20 centis. Hát dévérszaga már jó, erős szagúak mindig ezek a csatornahalak. Nagyon szép. De örülök neki, hát ha megjöttek már ezek a halméret. Menj vissza. Elég nehéz kezet mosni, mert itt ez a fogezemice, ez nem egy életbiztosítás. Úgy. Na, megy is vissza, aztán bízom benne, hogy a nap hátra lévő részében már kicsit gyakrabban lesznek ilyenek. Hát hatalmas ez a féder. Az első ilyen nagyobb hal, amit fogtam vele. Kis szuper. Ami érdekesség, hogy van ilyen, hát igazából Elliquidhez rendeltem aromát, ilyen élelmiszer aromát, csak aztán amikor megjött, akkor láttam, hogy nagyon erősen színezve van, így nem alkalmas likvidbe, és akkor ezt elhasználom itt a horgászatba. És ez ilyen tropikál narancssárga. Hoppá, itt van valami keveredés. Jó, a szerelékem a szokásos, ez a felül megütköztetett, hát egy 20 centi után megütköztetett csúszószerelék, ütköző, forgó, forgó, és akkor utána van egy kicsit hosszabb zsinór, vagy előke. Jó, a kajám az ilyen kenyér, ahogy már említettem, és ebbe is van, ebből a tropikál ízvilágú színezett aromából. Ami érdekességében tettem egy kis búzát, kukoricát. Hát, ha valami pontyszerűség is erre téved. Viszont ami érdekes, hogy bitang nehéz itt dobálni. Tehát ilyen nagyon ésszel kell dobni. Körülbelül a felei mögé dobok. És szerintem körülbelül a felénél ér le a cuccom. Nagyon jó ez a kis pálca. Az ilyen igazi kis csatorna finomkodó. Daiwa Enzone Slim, ez a leglájtosabb, ez a 30 grammos 270-es. Hát igen, érdekes lenne egy nagyobb hal alatt. Na, szuper. Remélem jön a következő hal. Hoppá, frissítés, ne vettem észre, csíptem valami halat. Jaj, egy mini csuka nem hagyta békén. Basszus. Az a csípkedés, amit mutattam, ez a csuka volt. Nem volt teljesen a szájából, hol csak ilyen félig meddig. Na hát akkor megy vissza, ahol volt. Nem dobom messzire, felesleges, itt rabolnak a rád mellett. Na, meg volt a másik csuka is, csak éppenséggel nem volt a szájában, még nem fért bele a hal a szájába, olyan picike volt. Kis körök csuka. Na, szuper. Ó, ennyi csuka van itt a jó ég. Azt gondoltam, hogy van csuka, de hogy ennyi, azt azért nem gondoltam. Meglepett. Na, hát vigye. Ó, mindenkit igazda valami. Megvan. Ez az. Nem tudom mi ez. Ez egy kis csuka. Így megvan. Egy csúnyát. Fánakat odaütött. Jaj, ugyanaz a szép méretű csukesz, mint az előbb. Hát megáll az eszem, itt van két csuka. Ezek más első horog a szájában van. Azt a egyszer, de szép. Bitang gyors ez a botta, jóisten. Nagyon jó ez a kis pálca. Hát, gondolkoztam, hogy eladom, de erre teljesen jó lesz itt csukázni a csatornán. Mondjuk közel 3-4 boton van ehhez. Vagy ehhez hasonló, ott a szép kis csukesz.
Ez a második. Jó, vadul védekezik. Na, még szerencsém van, ma még meg lenne a harmadik, és ez már lehet, hogy kicsit nagyobb is, mint az előző. Úgy megvan. A fűbe kiszabadítom. Ez nem nyert annyira mélyre, mint az előző. Ezzel szerintem nem lesz gond. De arra a húsom. De erről a kezembe akarod rántani a horkot, mi? Szépen átütötte a hármas sarok. Ja. Ennyi. Na. Oké. Sikerült. Hát ez is 20, 40, 45-50 centis második csukasz a mai napra. Ilyeneket odavert neki, te jó ég. Szerintem ez nem ugyanaz, mint az első. Gyönyörű szép csuka. Fú, ki is kicsit megnézegetem minden irányba. Hát súlya nincs. Hús se nagyon van rajta, szerintem már az elvihető méretet megüti, de ez valószínűleg visszakerül. Mert édesapám a lelkemre kötötte, hogyha fogok csukát, akkor azt vigyem el neki, de ez nem az a méret, ami étkezésre bármilyen szempontból is alkalmas. No, arrébb teszem a botot is. Egy gyorsan megmutatom itt. Ezt a méretet még könnyű. Meglepően nyugodt is. Egy szép kis csatorna csuka. A második. Nagyon szép. A kettő már kiadott volna valami kis ehető mennyiséget, de hadd ne ilyenek meg. Hát szegénynek kicsit összevéreztem ott a pofáját. Ott megy. Jó, de gyönyörű. Kecses kis dög. Olyan szép. És ide bejön a part alá. Gyorsan megmosom a kezem. Aztán jön a következő. Csukadobás. Úgy látszik, itt elől vannak jobban, nem a nád elé is dobtam egy párat, de azok nem voltak ilyen eredményesek. Hú, hát ez fergeteges. 2 csuka egy nap. Valahogy a békés halak nem voltak túl aktívak, nem találom őket, de azért még ott is kísérletezek, mert sokkal átjuttattam be egy helyre. Hát, ha később megjön a kultúráltabb méretű hal. Szuper. Bemutatom a csukázó szereléket is, ez egy teljes zsinórhozba szabadon futó, lényegében fenekező szerelék. Van egy forgó, még egy forgó, és akkor van ez a hosszabb drótelőke és ilyen dupla horgos megoldással. Ez a 2 darab gezemice figyelemfelkeltés miatt is van rajta, meg azért is, mert egy picit kikönnyíti a halat. Elúszik mellett a csuka, akkor lényegében egy meglibben. És akkor ennyi. Ott. Basszus, olyan szépen eltette. Nem tegye meg. Végejtette a hal. Nem, hogy megy vissza, aztán hát ha még a végére még egyet el tudok csípni.
Vége a mai pecának. Meglepően eredményes volt. Felállok, mutatom, milyen szép ez a csatorna. Arra hangulatos. Én szeretem ezeket a kis csatornákat, csak sajnos hát igen, a hal az relatív nem sok van benne. A törpénél annál inkább, meg hát én úgy tudom, hogy elég rendesen le is ürítik ezeket a csatornákat. A nem megfelelő, nem legális személyek. Na, kapás. Még a vége lesz egy rendes kapás a fenekezőre is. Ettől független a mai napnak vége. Köszönöm a figyelmeteket. Ha tetszik a videó, lájkoljátok, ha gondoljátok, iratkozzatok fel a csatornára. Nem jár semmilyen kötelezettséggel. Én csak örülök, ha látom, hogy nő a feliratkozók száma. Kicsit motiválja az embert. Az idő még most kellemes, de egy-két nap múlva jön a nagy lehűlés. Tehát továbbra is azt mondom, hogy öltözetek rétegesen. Én is ma több egységnyi ruhát vettem le magamról, mire jó lett a hőérzetem. Vigyázzatok magatokra, ne fázzatok meg, horgászatok sokat, görbüljön. Sziasztok!